Na, hello, sziasztok mindenkinek! Ez itt a Shadow Warrior játék bemutatója, amit ugye 3 napja adtak ki PC-re. És hát a beállításokban itt van velem Ziz. Sziasztok mindenkinek! Én fogom kezelni a felületet, mondjad? Igen, én majd magyarázok, te pedig lépkedj, menj be a játék beállításokba. Oké. Tehát, angol nyelv van, magyar nem tudjuk, hogy várható-e. De magyar felirat is szerintem lesz, valószínűleg. Na, az ott van, az kipált be a feliratot. Igen, legyen felirat. Ezek a játék beállítások és a HUD beállítások. Igen, a mentéspont, stb. Ami még fontos, hogy az a kurzor, ugye az FPS játékról beszélünk, tehát hogy milyen kurzort legyen nekünk verekedés közben, tehát mivel tudjuk irányítani a fegyverünket, vagy esetleg a szamuráj kardunkat, szerintem legyen ez, én ezt már kiválasztottam így. Akár szint is ki tudunk hozzá választani, szerintem egy szép zöld az legyen, és esetleg a méretét. Ennyi, jó, folytassuk, igen, szerintem ennyi most ebből elég. Nem jó. Nem jó? Tényleg nem okéztam le például, hoppá. Hát ez jó. Oké, most már jó. A hangot levettük, kontrollt, azt mindenki szerintem magának beállítja, a videóbeállítások a felvételhez illeszkednek, és akkor hát, multi nincsen benne, csak single, az kampány van, amiből kezdjünk is egy újat, nem? Kezdjük. Egyébként mekkora a játék mérete? A játék mérete 6 és 8 GB között ingadozik, és hát ez bőven jó egy next generációs, tehát ugye nem tudom, hogy ki fogják adni konzolokra, ugye csak pedig PC-re adták ki, de amúgy a játék szép, minden, és akkor szerintem kezdjünk egy hard fokozaton egy játékot, nem? Nem is ismerjük, de azért hardon. Hard, hát azért adjuk meg a módját szerintem. Na mi van, Dick? Ne igen, enged is, oké? És betöltött a képernyő, és a videó, és akkor itt van az, hogy ugye hosszan nyomjuk meg egy gombot. Ez annyira nem érdekes, hogy szerintem ezt az átvezetőt át is lehet ugorni. Az első prológusba lépünk át. A story ez mi ez, hogy Mr. 2 millió dolláros. 2 millió dollár, te mennyi pénz lehet az, te? Mikor nyerünk mi annyit, oké? És akkor oké, még egyszer nyomjuk hosszan a gombot, és akkor itt is vagyunk, látszik a zöld kis húzor, amit mi választottunk. Hát egy gyönyörű kis kínai, koreai, japán, milyen ez? De szép kis autó. Igen, mivel elnyomtad az intro videót, nem láttuk, hogy azzal jöttünk. Ezzel jöttünk? Aha. Hát nyomtuk az intrót, mert ez annyira nem érdekes, majd inkább ami a sztorihoz kapcsolódó, szerintem azokat így benne fogjuk hagyni. Ugye itt a bal alsó sarokban lehet látni az életerőnket, ami most 100%-on van. Ebben van páncélpajzs vagy valami? Biztos. Hozzáad? Kezdj el sprintelni? Még nem tudok, hogy melyik az, várja, a shift lesz az. A kontrollal ugye googolni lehet. De szép kis pagodás épülette. Nagyon szép, itt vannak a sárkányok. A kínaiaknak, figyelj. Az előbb ezt csinálta azt a hülyeséget, nem? Ja. Még dohányozik az őt, oké, jöjjünk be. Egy szép folyók vannak, úgyhogy meg kell nyomni a tabot, megnyomom, és akkor kiírja azt, hogy mennyi pénzünk van. Jelenleg 0. Aki jöjjünk erre, és akkor itt fog kezdődni. De nyilad? Mi a küldetés éppen, azt is ott felül kiírja. Ja, azt is kiírta? Aha. Na, és figyeld, akkor ugye kb. Itt hagytuk abba az előbb, de most akkor folytassuk ezzel a játékot. Ez a Shadow Warrior, az előbb már ugye Joci Break elmondta. Nem baj, és akkor ott van fönt az a... Ki lehet ez? Szávasztásra mutogatni a kezet, nem fogsz velem kezet? Nem, lusta vagy onnan lejönni, oké. Ja. Na. Amúgy igazából nem tudom, engem nagyon nem emlékeztet semmi ez a játék, azon kívül, hogy Warriors, tehát a Dynasty Warriors az a játék, amiről ugye egyből beugrott, hogy Shadow Warriors, nem Dynasty Warriors lesz ez, de nem. Nem tudom, valaki ismeri esetleg azt a játékot, az előbb említettem, de most ehhez hasonlóan, hogy ilyen FPS-es játék, hogy jönnek az kik ezek. Most megvernek téged. Az lehet. Ez egy tutoriálnak lesz a része. Most kezdjük el kitanulni a képességeket, és esetleg, igen, most előveszünk valamit, mire? Dick, mi az? Aranyalma, mint az AC-val, vagy mi? Ja. Nagyon világít. Valami értékes. Figyeld. A Tips mixelvény. Lehet el akarják tőle menni, de én nem adom. Ja. Na most mi? Mutogatja, hogy jobb alsó sarokban. Tudod, mi volt az? Állati sorsügyek kaparós. Az lehet. Jajaj.
rosszat sejtek. Itt mutatja, hogy a Q-val lehet shuriken dobni, a jobb egér gombol a katana, azzal lehet a katana kardunk van nekünk, és hosszan, ha megnyomjuk a jobb egér gombot, akkor pedig valami nagy csapásra tudunk mérni, oké? Megnyom hosszan. Az igen, aha, és ilyen, az igen. Levágtam a lábát, láttad? Keze, a feje, minden, azt figyeld, ez tetszik, nagyon jó. A többiek nem jönnek, nem beijedtek. Lássuk milyen a fizika. Jó a fizika. Oké, szét lehet törni. Kis szamuráj gecik jönnek, oké. Neked is ennyire. Az az életerő ott bal oldalt? Igen, már mondtam az előbb, most 93. Mennyi? 23, hoppá. Azért nem, 87. 87, hát nem, 93 volt az akkor az előbb, hogy ez lehet töltődik, vagy valaki híle esetleg engem, vagy a tutoriából még nem lehet meghalni. Figyelj, folyik ám a vér. Szeretem. Igen, más nem jön? Ott egy, azt megöljük, jó? Vár. Később majd amúgy lehetnek pisztolyaink, más kardok. A fejlesztés az úgy van, hogy majd a pontokat, ahogy szerezzük, úgy lehet tovább fejleszteni a fegyvereket, tehát nagyobbat sebezzen, több legyen az életerőnk, gyorsabban sebezzen, vagy esetleg több golyó férjen el a tárban. Figyelj, jön ez a... Közben hány éves, tehát jön tök öregre csinálták. Amúgy nem tudom, így a mesterséges intelligenciáról annyit, hogy így az elsők, amiket így leszűrtem róla, hogy egyszerre kettő támad, tehát nem viszik az irányzást. Tessék? Kövesd a csávot, ki volt írva. Igen, ott ki is nyílt egy kapu. De szépen leesett a feje. Siess, 18 élet. Naha. Na, lássuk akkor mi van itt. Ott látok valamit, igen, ez egy izé lesz. Életfelt, nyomjuk az E betűt, és egyből 13-ról 68-ra felismertetek a 50-es, mi ez, hogy baloldali shift meg V, azzal lehet sprintelni, oké, akkor meg tudjuk. Most, hogy válaszoljuk a kérdésedre, a baloldali shift-tel lehet sprintelni, akkor várjál, megint itt vannak ezek a kis köcsögök. Gyere, csapjuk le őket, hopp, hol vagyok? Bruce Willis. Amúgy most, hogyha ez a TPS lenne, nem pedig FPS, akkor nagyon hajazza mondjuk a Deadpoolra. Tehát az is ugyanilyen úgy kezdődött az eleje, hogy egy ilyen, nem tudom, irodában kellett ott verekedni, és ott is ugyanez volt, hogy sprintelni lehetett, teleportálni, lövöldözni. Ilyen hack and slash játék volt az inkább, ez meg egy... Hát milyen játék, majd mindjárt a végére majd talán sikerül kimondani, na várj, hol kell itt átmenni, hova kell itt menni, hát túloldalra, nem? Nem ír semmit, nincsen map vagy valami? Nem, de ott világít valami. Ja. Akkor az lesz. Aha, itt van. Na menjünk, tehát akkor ez a zöld kis akármivel kell itt tovább, menjünk az E betűt, és akkor hoppá, jön egy átvezető. Na nézzük, mit szűrünk le ebből. Az aranyalma. Az aranyalma. Az bizony, mi hát az? AC5, tessék. Eddig figyeld, mi ez. Hát ilyenről nem volt szó. Amúgy... Mi ez a játék? Hatalmas játék, eddig úgy néz ki. Hoppá, valami jön, de közel jöttél, de csúnya vagy. Ez olyas, mint a Time Shift. Igen. Abban is vannak ilyen. Az meg nem volt szerencsém. Figyelj, most mit csinál? Hamuvá early, vagy mi lesz ez? Tehát a sztoriról szerintem annyit, hogy miről mi tanítványok lehetünk, és akkor az lenne ott a, mit tudom én, Fatár, és akkor mondaná, hogy gyere most, akkor állj át a sötét oldalra, mit tudom én, Obi-Wan Kenobi, bla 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 bla. Mit fog most mondani? Most közeled itt felénk, lehet el kéne futni? Szerintem most a levegőben vagy. Amúgy, most már nem. És figyeld, kiterültünk, hogyan tovább, mi lesz most? Figyeld, mert bejött ez a kis szokásos jel. Az a G-nek, vagy Tai Chi, vagy milyennek a jele? Vagy minek ez a jele? Valami yin-yang? Yin-yang, tényleg a yin és a yang, tényleg. Figyelj, de. Na mi lesz ez? Hol vagyunk? Megköltözve. Hoppá. Figyelj, milyen plazma tévé van ott, te. Maradjunk húsba, mutatja. Igen, itt a tévé. Ja igen, tudod, csendbe kell lenni. Igen, psz. Kezdődik a barátok közt, csöndbe legyél. Jó, Dick, figyeld. Ez nem a Szulejmán, te? Jaj, de benne van a játékban a Szulejmán. Azt ki tudja, lehetem arra hajaz az egész kampányt, hogy Szulejmánt kell megdönteni, így a birodalmát, meg minden. Ja. Ott van benne. Aha, mi lehet ez? Az a nagyfőnök. A nagyfő? Az lehet.
Ugye a Taxi 2-ben tudod mondják, hogy hogy kapjátok el a japó, meg az ilyenek. Az őrült japó. Ugye a hangot levettük, tehát nem nagyon tudjuk érteni azt, hogy mit mondanak. Ugye angolul, tehát tudnánk fordítani, ugye break segítségével. De ennyire nem értem. Mondjad? Felirat, azt beraktuk? Nem. Nem felejt. Mi ez? Dick mit csinál? Valamit beadott. Védőoltás. Védőoltás. Igen, most jön ugye a tél minden. Muszáj. Ja. Első chapter, mi ez chapter? Nem is hallottam még. Azt, hogy tetszik a champion, a bajnok. Egy fejezet vagy valami igen. A szekvencia, hogyha az AC-nál vagyunk. Ja, igen. Első szekvencia. Ez is 12 lesz, hogy az AC3, hoppá. Ilyen kalitkában vagyunk. Ne nézzek, nem madárnak. Ez tudod, hogy kezdődik, mint az Far Cry 3, az is így kezdik, ilyen kalitkában vagyunk, kiszabadulunk meg minden. Úgy néz ki, ez egy vegyes játék. Vegyes játék, AC meg Far Cry 3, oké. Mi lesz a végén ebből? Lesz egy kod 2 vagy kod Black Ops 2? Ez tudod, hogy néz ki, mint a Sába királynő, vagy mi a faszom abban a Abu, nem tudom, tök mi, oké, kezdődik a játék, szerintem ez már át fog menni. De amúgy az átvezetőkbe lehet forgatni a kamerát, tehát nem igazán, hát mint egy quick time event, vagy nem tudom, olyannak is lehetne mondani. Ott fel kell venni a kardot, azt oda rakta neked. Igen. Jó fej ez az ember, na, kelj már fődik. Oké, tudunk mozogni, lassan, mindjárt tudunk mozogni. Ott a kard, mindjárt kinyúlok érte. Megvan. Jaj, nagyon jó, nagyon jó. Katana, vagy hogy mondták az előbb? Azaz. Katana. Jó, akkor csapjuk ki. Na, jó, nem lehet ki. A láncot kell lecsapni. Na, csapd már le. A láncot levágja, de fát. Na, hogyan tovább? Na, itt valamit tölt a képernyő, oké, most már jó. Milyen szép kis helyen vagyunk, nem itt kell kimenni, vagy merre? Ott, szembe. Szembe tényleg, ott várj, itt be lehet menni. Ja, jó, ennek van pisztolya. Stukker. Föl is veszem, na azaz. Indiana Jones meghal. Meghal, Indiana Jones tényleg. Kapjunk tőlünk egy ilyen búcsúgolyót, tehát most azért, ki tudja, lehet még él. Az U betűvel lehet valamit csinálni, mit lehet az U betűvel csinálni? Ja, fejleszteni. Ugye most nincsen pénzük, aztán itt van, hogy igen. Ez már átment Dead Space-be. Pontosan, tehát már 3 játékot tudtunk számolni. Mi lesz még ebből? Ó, figyelj, itt egy kis élet meg. Ó, fölmentünk 100, jó van. Van itt valami, mi lehet ez? Ó, zöld kártya. Ja, biztos azt kell kapuhoz majd. Valószínűleg igen. De várj, nézzünk itt körül, ki tudja mi van. Tehát én mindig is olyan voltam, hogy ami érdekelt egy játékban, tehát ki akartam maxolni, akkor mindig mindenhol fölkerestem, mondjuk egy Harry Potterben, ott is ugyanúgy volt, hogy rejtett izék, mi van, hoppá, mi van, revolver. Meg pénz. Igen. Ez nem lehet kinyitni, de ki lehet. Pénz. 124 cash, jó. Olyan, van itt még valami? Látsz valahol valamit? Tehát, nehogy már itt hagyjuk. Itt a láda, várjál, zölden világított, jó? Azaz. Van ám lőszer. Van ám lőszer, akkor váltsunk katonára, én azt mondom, hopp. Na csak itt kell kimenni biztos, nem? Ahhoz kell zöld kártya. Aha. Jaj, hova jöttünk mi? Mi a szar ez? Hallod ezt? Azt figyeld, geci. Ott is volt valami. Bazd meg, mi a fasz az? Hát ez már Dead Space, mondom. Jaj, hát ez már 3 játék, hát ez... Várjál, menj vissza, ott volt egy láda, de oda nem megyek megöl. De nem ahhoz, menjél vissza. Ott láttam én is, igen, várjál. Megtámad. Mi ez? Revolver, oké. Lőszerek, lőd már le a kardaszul. Jaj, de csúnya. Várjál, ezt... De már fullon van az életünk, akkor nem, lelőjük, jó? Bazd meg, ez eljött el! A kurva, jaj, a kurva! Jaj, headshot, van benne headshot, nincsen. Lelőttük a fejbe, headshot, oké? Jön mi? De jó volt, ezt élveztem. Szóval ilyen mutánsok is vannak a játékban, figyelj, nézd meg a fejét. Mi ez? Olyan, mint te. Ja, ennyit el. Nesze. Így is kaptunk az előbb egy csomó, hogy előveszünk a szamuráj kardot. Ezt lehet nagyon spórolni kell. Ha lehet. Hát ez is olyan, mint mondjuk a... mi annak a neve? Nem a Syndicate, hanem a... Hú. Abban is olyan, hogy tehát inkább
lopakodni kell, meg úgy kell megölni az embereket. Egy új cím volt az is még tavaly. Na, mi lehet annak a neve? Mondtam is, hogy tök jó játék, ezeket is ki kéne próbálni. Lehet benne lopakodni, lehet benne nem tudom mit csinálni, tehát inkább az a patkányok vannak, a fertőzést kell elkerülni. Az istenéség jut eszembe a neve. Ugye királynőnek vagyunk, mi az testőré, meg ilyenek, bla bla bla. Igen, most már eszembe jut csak a címe, nem? Cím, igen, ami egy neves cím, tehát. Megfordulunk a helyedbe. Miért? Mi van? Ne ijeszgess, hogy izébe parázok az ilyenektől. De inkább az ilyen horror játékoknak a kedvelője, és akkor nézzük, úgy de szép itt a kilátás. Ó, de jó, hogy feljöttünk, mennyit fog adni szerinted körülbelül? Na, 100. 200, mennyit ad? 100. 100 és 200, 107, 107-et adott csak. Ja. Hoppá. Na, akkor kell kimenni itten. Itte. Na itt mi lesz? Hú, te. Megint tölt a képernyő. Hát akkor nem egy sandbox játék, hogy ennyi tölt a játék. Baszki, megint. Ja. Még 3. Ott egy, meg ott egy. Na várjál. Ott 4, ó. Aztán. Jaj, de kezdjük el csapni őket, nem ám majd izé. Hárdon játszunk, akkor gyerünk, csapjuk. Hopp, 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 hopp. Azért ilyen nehéz. Lehet, 23, nem? Jó, lecsaptam a fejét. Nesze. Jás, híleljé. Headshot, bam. Já, és ilyenkor kell ennek is nekiállni tölteni, hát meghalok. Mi van ebből ilyen sok? Hát én emberekre számítottam. Amúgy igen, én is 56 kezdem tölt újra magát. De várj, ez nem a boss fight, tehát ezek át tudnak üzélni. Nem az van, mint hogy meg kell ölni a boss-t, és akkor az teszi újra aljakat. Oké, ezt fogok lelőjük. Legközelebb easy-n kezdjük, tehát nekem ez mások. Oké. Meg lesz ez, jó. Meg lesz olyan, te is meg vagy. Mi a? Menj már innen, átalakult, látod? Azt. Ninja. Jó vagy, Dick. Jó. Még mindig van? Hát az előbb öltem meg a felédiket. De azért van, hogy csak a felét öltem meg. 11, kezdjünk el futni. Szalni. Nem baj. Mindig ilyen. Aha. A földön is futnak izének, mint a bányai domainben, ott is a robotok vannak itt a izé. És sikerült, jó van, megvannak. Mi a szaladgák? Nyúszi, vagy mi eddig? Jó, lelövöm a végén, még rám támad ez is. Állj már meg te! Úristen! Ne szanak el. Be kellett volna... Ide nem marad a húsvét. Ja. Nem lesz húsvét, nem baj. Hát be kellett volna fogni Petnek, nem? Ja. Azon rögtem valamelyik órán, hogy ilyen pet palackot láttam, hogy te is gyűjtsd a pet palackokat így, meg úgy, meg amúgy. Csak mondom, Dick pet palackot, izé Vobban miért nem jutott az embereknek eszébe, hogy pet, izé, ilyen palack is rohangálhat mellettünk, mint egy pet palack. Röhögtem picit, oké, és akkor most mi jön? Ja igen, várjál. De nem betlen. Ott a híd, várj, arra kell rámenni, jó van. Ki van játszva? Kész. Ki van játszva, fullon van a játék, tehát... Hát inkább ez egy ilyen let's play bemutató volt, mint hogy bemutattuk volna a játékot, de akkor kezdjünk el beszélni a játékról. Tehát ez egy ilyen, mondom, egy ilyen magáncím, reméljük, hogy lesz folytatása, mert én most 5 perc után is tök elkezdtem élvezni. És főleg ezzel nézzünk így körül, tehát ezek bambuszokból felépített, ilyen kis piros zászlók, gyönyörű fák, nádak, bambusz, minden. Tehát nekem ez nagyon tetszik ez a világ, mint a Myths of Pandaria-ban, nem? Tehát neked tetszik, neked bejön. Micsoda shader tükröződése. Tessék? Nem lehet elvágni. Széttörik a kínai kés. Ja, a kínai kés. Mindjárt vajat kennek vele, Dick, mi ez? De valami ég. Jaj, Dick. Ha még kell ide bemenni, nem megyek be ide. Hát a sztori az csak itt visz tovább, akkor jöjjünk be ide. Ó, mi ez? Hát ez fura. Megint itt van ez a buzi. Assassin. Tényleg. Úgy néz ki, hogy aki az ön megtanulott, az most meghalt. Aha. Hát jó van. Ugye ez nem két... mi az? Spy? Vagy...
mi lehet, ami harcol Hát egymással? lehet, hogy a démonok mondjuk azoknak tudnám ezeket titulálni, meg mondjuk az emberek, ezek a kis kínai ferdeszemű, mit tudom, mi is irányítunk. Ezek a konshua. Konnichiwa. Igen, hát hogy tényleg a Taxi 2-nél is tartottunk, azokban is vannak ezek a japók, meg az ilyenek. Ja. Konnichiwa, na ki vagy, te mit pofázol? Hogy jön? Kimaxoljuk ezt a játékot, Break? Ja, Jó, ki. tetszik. Nekem is tetszik. Hát nektek is Meg tetszik, úgy- akkor próbáljátok ki ti is. Tehát én nem hiszem, hogy most ennél kicsit tovább bele fog-e férni több a videóba. Ez így az eleje a játéknak, ugye mindenki szerintem ezt idáig kötelező kihozni, és akkor itt majd el tudja dönteni, hogy tetszik-e neki a játék vagy nem. Hát nekünk tetszik, és ugye megint nem, mondom, föltűnt. Hát nekünk tetszik ez a játék, mondom 3 napja adták ki. Szerintem mennyire lehet, egy ilyen 6-7 ezerért még meg lehet venni, tehát bőven meg lehet venni. Multi mondjuk benne nincsen, tehát ez amit sajnálok, tehát el tudnék képzelni mondjuk egy olyat, mint az AC-ba, hogyha már az AC-nál tartottunk, hogy meg kell keresni a ferdeszemű barátunkat, azt akkor le kell ölni, mint amíg az AC multiába, vagy esetleg mit tudom én, egy kod BF multit, hogy gyerjünk szamurájkarddal egymásnak, tehát mit tudom én, szobákat nyitunk, azt akkor csapjuk. Figyelj, akarjuk venni a maxkát, vagy mi ez? Jól figyelj, amit a szerelmesek. Elhányom magam. Úgyhogy szerintem akkor ennyi volt, tehát ezt még így kell itt csinálni. Egy élet. Ez fura. DD, oké, fel Bele kell vágni, tölteni. Az mi? Én nem tudom. Ja igen, most töltjük fel az életünk, várjál. De azt hogy csinálja? Meg kell nyomni kétszer a D-t, meg még valamit meg kell nyomni. Ó, akkor ez bele fog menni a videóba, én azt hiszem. Megint Fine. fel az élet. Valami ketrecet kell keresni. Ketrecet. Aha. Ketrecet. Valakinek a ketrec. Ketrecet. Hol a ketrec? Hát itt csak ketrec van, te. Jó, de valakit. Vagy valakinek a itt van, ketrecet. nem, ezt ki kell nyitni. Ó, megint a cash, de imádom, jó. Na, mi nem neki nyitni? Nyisd már ki ezt, te. Jó. De jó. Na, hogyan tovább? Látszom? Nem kell föl? De lehet föl kell menni. De hogy megyünk föl? Hát le van szakadva minden. Az előbb estünk Nem. le. Ó, itt van. Nem itt kell kimenni. Nézzék Lehet még föl körbe, kell igen. jobban tölteni a izét. D és akkor... Nem lehet már jobban föltölteni. Hol a ketrec? Ott van. Hol? Tényleg Ajtó. ott az ajtó. Hoppá, de jó. Ó, de szép. Megint tölt a képernyő, és akkor hogyan tovább? Ó, ott egy ládika, de szeretem. Azaz, megint kaptunk a revolverhez is történt, itt van még egy ládika, ez nagyon jó. Nem, mint a Tomb Raiderből az erdőben mindenhol kéne mászkálni, milyen itt? Ó, figyeld már. Az ó, zseblámpa, figyeld. Biztos, hogy erre kell jönni, tehát nem tudom, biztos erre kell jönni. Szerintem Igen, amit lehet úszni. Nem tudom, amúgy ez vízen jár, vagy ez tud úszni is ez gyerek? az előbb a vízbe volt. Az biztos, szóval akkor ez vízen járt. Igen, vízen jársz. Milyen játék, amivel tudunk vízen járni? WoW-ban, amikor meghalsz. Ó, valóban. Esetleg emlékszem, amikor a PS2-n toltam esetleg a Naruto valamelyik részét, ott is ugye vízen jár. Mi a fasz ez, Dick? Hoppá, ezt le kell csapni. Ez milyen lazán, de meg... Ó, jaj, de csúnya vagy, gyere, most levágom. Majdnem mondtam valami csúnyát, de nem meghaltok itt. Jó, szerintem ez egy hardon pont tökéletes élvezetet nyújt a játék, tehát mindig azt szoktam mondani, hogy aki ilyen médium vagy easy próbálják játékot, annak ugye nincs értelme meg semmi, tehát igen. Micsoda csúszda, akvapor. Ó, és én észre se vettem, csak átgázoltam rajta, tehát akkor megyünk egy kontroll. Mehetünk? Geronimo! Ez most hátom vagy hason volt? Seggen. Szamurájkarddal a kézben, oké. Vágjunk egy bambusz, mi ez? Az életünk, sprint, oké. Mi ez? Na tudunk, várjál. Mi ez, Dick? Jaj. Na előre revolver, gyerünk, ha már van történjünk. Jó, menj, én színe, headshot! Dick, föl kell, mi ez? Mi az, hogy nincsen headshot a játékba? Gyere, most szépen becélozok, gyere most! Itt is mellé megy. Meg kell szerezni egy kibaszott tegeret, hihetetlen. Nem tudom el talán, jó, szamurájkardik.
Mindig újra tölt. Tehát ezt kell majd fejlesztenem, hogy ne töltsön sokszor olyan újra pityú. Nem is te voltál az, aki engem basztatott el, te voltál. Feltöltöm az életemet. Aha, ez jó, ez tetszik. Azaz. Csak 65-ig lehet? Jó az. Tökéletes. Na most merre? Na most merre megyünk? Erre kell? Ott Nem kell erre. bevenni, te. Azaz. Hú, de jó. Egész jók amúgy az ilyen átvezető részek. Igen. Nekem is tetszik. Az nagyon pörög. Amúgy Csillagkapu, tessék, most már az is most van. már filmbeli elemeket is átvesz a játéket. Ez csoda. Jaj, mi ez? Hú, már kezdtem ijednezni. Csillagkapu, mi lehet még ez? Más nem. Még egy karatekölyök, nem? Vagy valami. Mi lesz itt? Mi ez? Ez meg már tudod mi? Micsoda? Devil Cry. Tényleg. Hát az is ilyen tipikus hack and slash játék, tehát... Amikor az tépi és Ahogy emelgetés. Mondjad? Van, ahogy ütő azokat a szobrokat. Ilyen cuccos kezd el forogni, és akkor arra kapod az orbokat. Igen. Valami rémlik. Várj, itt van valami, akkor ezt kell, itt lehet tovább vinni a sztorit. Meg kell Miért kell látozni? valami karma. 1000 pont, skill pontot kaptunk. Menjünk közben. Meg kell ölni az Hát akkor te ellenséget. fejleszünk, én azt mondom. Igen, itt van a... Igen. Oké, tanuljuk, megvan. Ezt nem tudjuk, nincs annyi, oké, akkor lépjünk vissza a játékba. Amit kitanultam, nem olvastam el, még tanultam ki, de majd... Ez mire fejleszt? Kardra? Fogalmam sincs, ami zöld szín, jó, tovább. Játszunk. VV és az LNB, oké, akkor... Mi lesz ez? Na. Mi a kamuráj, várjál. Aha. Látod? Dík, figyelj, valakit bele akarom bökni. Bele a csillagkapuba mindjárt, figyelj, mit fog vele csinálni? Tényleg. Az a gyajtó. Figyelj, nézd, a vágások ott vannak. Aha. Jó, nem, csak 2. De ott van, nagyon jó. Na, hogy Tehát megnyomod a W-t kétszer, és akkor... a jobb egér gombot, bal egér gombot. És beleböki. De messziről, nem? Menjek. Túl közel vagy. Úgy eldobja, hogy Nem, itt bök egyet, figyelj, nézd. Ja, Engedem, de lehet közben mozogni, tehát bármerre lehet vele mozogni, mikor ezt benyomtam, és akkor ilyet tol vele. De lehet nem csak ott föl kell itt valamit tolni. Lehet itt a szobrot kell éppen szétütni. Lehet? Ezt, Újjajjajjajjaj. És ki tudja még hány ilyen furcsaságos skillt tartogat nekünk a játék, és figyeld, ez a szobor összetörés feloldotta a kaput. még jó, hogy azt tanultuk. Igen. Figyelj te! Mi ez? Tudod, mire emlékeztet? Harry Potter sötét erdő, tudod, mikor az a nagy pók meg minden. Ja. Ajaj. Na már megint ott a sok Jaj, na memory. kezdünk egy headshottal, jó? Várjál, újra töltöm. Zerbetű, oké, és akkor... Támadjál rá. Megint van valami karma. Shurikenünk is van, tényleg elfelejtettem mindig használni. Most csak kard közben lehet a shuriken. Elkezdünk hátrálni, jaj, ezek a szaros démon, szarok, húzzá az anyádba. Jaj, az mi volt? Na, shurikeneket dobok ide. Dögöljön meg a összes. Tényleg, ahogy mindjárt kombók közben, nem tudom milyen kombókat lehet itt használni esetleg. Jaj, Dick, látod, mit csináltam úgy? Jaj, kettőszeres pontokat kapok, oké, de jó. Hihetetlen, hogy többet ér a kar. Amúgy van, igen. Tehát nem tudok célozni, ez a baj. Kaptam 2 shurikent, várj, ki lehet szedni, nehéz ég, milyen? Ó, ide feláll. Az mi? Valami életfeltöltő, vagy nem tudom, ilyen pluszokat itt mutogatod. Hogy is van DD, és akkor és akkor már tölt is az életemet. Tök jó. Nagyon jó. Menjünk tovább. Amúgy nem tudom, de lehet ez csak úgy van, hogy mit mondunk, mi ez az első szekvencia, vagy mi ez az egész, ami most vagyunk, a provencia, vagy mi volt ez? Prológus. Igen, tehát ha megnézed ott break, akkor ez az egész egy ilyen... Hát körbe jöttünk onnan, elindultunk szépen hídon át, lejtőn, mindent, tehát ez egy terület. Egy betöltött terület. Az első map. Egy map, igen, tehát így lett simán lemodellezve, mi a fasz? Jaj, menj, már emberek kellett, ezek is ellen. Jaj.
Kapták Tényleg, arra. vár, kipróbálom nézét. Ja. Mik Menj fegyveres. innen, menj innen, menj innen. Figyeld az Xbox. Vagy mi az, a Playstation. Hol? Tényleg? Hát. Azok a nagyon régiek. Ja, ilyet kéne ebben, jó kis retro. Ebben minden van, díjak, csak a Super Mario hiányzik, az kész. Vagy a GTA-ban azok a mini játék, tudod. Aha. Ott is ilyesmi van. Igen, már egy karddal lehet csak új életet tölteni. Tehát a kardnak akkor van egy ilyen szerepe, hogy a életet ezzel lehet tölteni. Oké, van itt még valakit meg kell ölni? Figyelj, nem lehet fölvenni, esetleg nem lehet fölvenni, tehát a cuccokat nem lehet fölvenni, még nem is hiányom, tehát pénzben. Figyeld már! Esetleg lőtt. Ez nem az Unreal Tournament? Te, nem, menjél közelebb. Udik hátulra meg lőnek, baszki! Ezt tudod mi? Ez a Serious Sam, ez hasonló. Amúgy ők fejlesztették ki a izét, ezt a játékot, Serious Sam 3D-tek. Az Forever. Ez a Serious Sam. Nem. A Duke Nukem elnézést. Serious Sam. Amúgy való, igen, én is játszottam. És az is ugyanilyen zombis játék, tudod, ott jönnek az űrlények. Ja. Csak az még a nagyon-nagyon régi. Igen. Ez mi lehet? Ez mondom, hogy Unreal Tournament. Ez is az. Mi van még itt? Ó, életizé. Tűzoltók kész. Jó, bazd meg! Ilyen őrültet. Na, nem számítottam. De jó, tetszik, hogy a játék ennyire játékban tart, tehát még a legapsó dolgok is. Ez mekkora kulcs akar lenni? Hát azért biztos észrevegyük, azért csinálták ennyire, meg ilyen zöld szint is adtak neki. Ez már nem olyan plazma tévé, mint az előbb, de az egész szép tévé. Hát ez az átlagos az tévé, átlagos tévé, persze. Barátok közt az azért szépen elviszi, a Full HD-ba elviszi a barátok között szerintem. A Szulajmánt is, meg a Spartacus azért nem hiszem, az csak ilyen 640x480-as pontba viszi. Oké. Hát figyelj, én azt mondom, hogy most köszönjünk el, mert így is már meghaladta 20 percet a videó, és attól félek, hogy a végén még esetleg egy meghalással kell véget vetni a videót. Tehát most szépen eljöttünk idáig, ketten tovább visszük, és akkor majd következő részben igen. Kiderítjük, hogy hol a kulcs. Igen, hogy a kulcs mire jó, azt derítjük ki. Tehát akkor szerintem most várjál. Akkor soroljuk össze, mi játékokat tartalmaz a játék. AC3, Dead Space. És mehetsz végig előről. Far Cry 3, igen. Meg mi van még? Volt itt még WoW, igen. Volt benne Deadpool, a fejlesztések, ugye minden játékban. Hát nem tudom, akkor ez durván ilyen 5-6 darab játékból jött össze ez a mostani játék, ez a Shadow Warrior, ami szerintem próbáljátok itt, nagyon jó játék, tehát most az elején itt vagyunk. Tetszik szép a környezet, minden. Ugye én Myths of Pandaria-s meg, tehát nekem tetszik nagyon, tehát gondolom neked is. Ez a kaszabolós akármikor lehetett ütni, annyira tetszik, hogy még kaszabolnám egy évig, de hát akkor menjünk tovább break, aztán majd biztos jönnek utánunk is. Tehát múlt évben nincsen sajnos, tehát egymással nem tudunk játszani, de majd egyszer biztos lesz valami hasonló. Tehát akkor ezzel a kis Serious Sam-mel, hogy szétvertünk, ezzel akartam búcsúzni, de hát nem is mi vertük szét, hanem az akármi felrobbantotta. Úgyhogy akkor nézzétek a videót, legközelebb mikor jelentkezünk következővel. Holnap esetleg? Holnap, igen, tehát kezdődik megint az iskola. Szép vasárnapot és további szép hétvégét kívánunk nektek. Sziasztok! Sziasztok!